Sziasztok, újragtam a NRCR vagyok, az előbb rögtönzötten fel is töltöttem azt a videót, amiben megmutattam a Brick Game-mel kapcsolatos glitchet, ami benne van, amit az elemek mozgatásával értem el, ugye arról beszélek. Hát lényegében annak kiváltásához annyi kell, hogy az A vagy valamelyik egyéb játékot elindítjátok, ugye az A betűn van a Battle City. Nos, én a Battle City-t indítottam el mindig, és egy újabb alkalommal sikerült kiváltani, szóval úgy gondoltam, hogy mivel hiába ritka a glitch, akkor is sikerült kiváltanom, akkor ideje, hogy egy újabb videót készítsek róla, ami ezúttal hosszabb lesz, de ezúttal megpróbálok egyáltalán nem szintet lépni benne, ahhoz, hogy ez tovább tartson. Ugye a B-nél hagytam abba, és akkor következik a C. Szóval itt meg kell próbálnom nem lebontani az összes falat, szóval itt ebből ennyi elég is. Itt például az a cél, hogy ne lőjem ki az összest, mert különben szintet lép. Az E betűnél van a focis játék. Na most, mivel így néz ki a foci kapu, ezért teljesen lehetetlen lesz a labdát berúgni. Hát ha a rotate gombot nem nyomom le, akkor szinte teljesen áll az egész. Ami nem teljesen igaz, csak nagyon lassan pattog. Jóval lassabban, mint amúgy szokott. A rotate gomb meg felgyorsítja a játékmenetet. De tök jó, hogy mutatom a bezárt kaput. Hát ezt nem így kellett volna. De hát még 3-szor újra lehet próbálni, még mielőtt a konzol újraindulna. Mondtam, hogy nem fog bemenni a labda, mert a kapu le van zárva teljes mértékben. Na még egy utolsó, és akkor jöhet az F, mint Forma 1. Ugye, mert ez egy Forma 1-es játék. Itt egyáltalán lesz hangja. Lesz bizony. De ennél is játék meg sem mozdul szinte. Szóval baromi sokat kell várni arra, hogy sávot lehessen váltani. Mert ha megnyomnám, akkor abba tuti beleütköznék, szóval meg kell várnom, míg a játék úgy csiga lassan eltünteti onnan azt a kocsit, és 1 centimétert előre halad. Na és fel is robbantunk. Szépen rendesen, akkor lehet rotate gombbal gyorsított játékmenetet végrehajtani, de hát ez itt nem nagyon fog menni. Következik a rally, és nézzétek, megy a kocsi, de egy helyben. Ugyanis ez az ümmögés azt akarná jelezni, hogy megy az autó. Oké, de egy helyben? Hát az úgy eléggé fura lenne, hogyha valóban, valós életben is úgy működne, hogy a kocsi úgy megy, hogy közben egy helyben van. Ez a level 0 glitch, akkor nevezzük el úgy. Mivel erről még éppenséggel nem láttam egy darab videót sem, sőt amikor kiskoromban volt rengeteg ilyen Brick Game konzolom, azon egyiken sem sikerült ezt kiváltani. Akkor sem, hogyha szórakoztam már akkor is elemekkel. Nos, hogy ez az elemes dolog, ez miért glitcheli be lényegében a játék konzolt? Nos, hát azért, mivel van benne egy teljesen fix chip, egy nagyon kicsi, apró
tömör, ami rá van így forrasztva, és abban nem túl stabil a firmware, ami benne van. Éppen ezért különböző hibajelenségeket lehet benne kiváltani, mint például ezt, hogy a H betűnél nullás szinten teljesen megőrült az egész játék. És nem lehet megoldani egyáltalán, mivel túl sok sort helyez le a játékos elé. Ezt aztán lehet lövöldözni a végtelenségig. Egyszer a képernyő aljára ér, akkor jön is a robbanás. Na de azért megpróbáljuk még egyszer. Ezzel a hanggal robbant fel. Igen, mindig amikor kiskoromban ezzel játszottam, akkor ezzel a hanggal utánoztam a robbanásot, amit mindig láttam, hogy ebben a konzolban megtörténik, hogy a S/P-vel indíthatjuk az I betűst is. Itt meg mennyi lyukat kell feltölteni? Élo. Kicsit túl gyors volt, ez nem gondoljátok? Jó, hát de az előző néhány játék pedig teljesen állt szinte, ez meg olyan gyors, mint a villám. Utolsó esélyem van, hogy fel ne robbanjon végleg ez az izé. És felrobbant. Na, akkor jöhet a kígyós játék, na nézzük meg, hogy ez milyen pályát tartalmaz. Teljes mértékben áll a kígyó, de jobbra-balra nyilakkal, mint látjátok, lehet irányítani egyébként, szóval ez nem is nevezhető annyira játszhatatlannak. Közben elhaladt egy kombány, csak a kombányoknak van ilyen hangja, és ennyi betűvel, nem kombány, hanem kombány. Vágesz? De egyébként meg csak így áll a kígyó. Vagyis hát haladni halad, de nagyon lassan. Ez a féle -1-es sebesség. Legalább minél gyorsabban nyomjátok a nyílbillentyűket, annál gyorsabb lesz a kígyó is, szóval... Ó, fakkom, na megint sikerült szintet lépnem. Na de mindegy, a K.O. Frogger szerintem ugyanúgy tök lassú lenne, meg a Tetris is, hogy tetrominok nem esnének le egyáltalán. Szóval tényleg csak ennyit akartam bemutatni, ezúttal nem gondolom, hogy túl rövid lett volna ez a videó. Sziasztok!